Az elmúlt pár évben döntések sorozatát kellett meghoznom. Ilyenkor mindig elgondolkozok azon, hogy vajon lehet-e rosszul dönteni. Azt megtanultam, hogy hiába tervezek, a dolgok sokszor máshogy alakulnak. Egy-egy nehezen meghozott döntés után van, hogy beáldozzuk az akkor még fontosnak hitt célokat, és elindulunk egy másik irányba. Életem egyik legmeghatározóbb döntése talán az volt, pár váratlan esemény következményeként, hogy otthagytam a hadsereget, és fejest ugrottam az ismeretlenbe. Instincts going low, looking bad with a not patch. And everybody looking at me while I got them all in my sights. Picking them off, picking them out, looking like daylight in the night. And again, like the opposite of work, it's a work. And I've never been a purpose for killing me. Everybody know I'm working in the sky, do it differently. So only time will give me everything that I deserve. Új életet kellett kezdenem. Itt volt az ideje felépíteni egy vállalkozást a semmiből, nulla üzleti tapasztalattal. Képalkotás mindig is közel állt hozzám, így ebbe az irányba indultam el. Akkor még nem sejtettem, hogy pár fénykép édes kevés egy sikeres vállalkozás felépítéséhez. Voltak idegfeszítően nehéz hónapok, és voltak szuper eredmények, amik levegőt jelentettek a hirtelen mély vízben. Úgy döntöttem, a feladni szót ideje kitörölni a szótáramból. Rengeteget tanultam az elmúlt időszakban, de még mindig csak az út elején járok. És szerintem ez a tanulási folyamat soha nem fog véget érni. Ezt a csatornát azért hoztam létre, hogy azt a rengeteg élményt, amivel napról napra gazdagabb leszek, veled is megoszthassam. Örülök, hogy itt vagy.